lehet majd kampányolni, valamint a szavazólapok, Igen. választási hirdetmények és tájékoztatók is megjelennek. Miért zaklasz korán reggel, ha? Mit szeretnél, bestia? Te roló? Te buzdítottad a bestiát, mi? Mit akartok? Na, most ne egymásra nézzetek. Mondjátok. Most te van mész migráns. Ez szép. Na mondjad, mit szeretnék? Igen. Na most összebeszélnek megint. Most, hogy ilyen erősen nézel, vagy szuggerálsz, mit szeretnél? Mondd el nekem. Elmondod? Hajlandó vagy velem kommunikálni? Nem? És meg vagy sértődve? Mi a gondod, bestike? Mondd el. Hétvége van? Csavargási idő? Az, csavarognál, mi? Akarsz menni bulizni, mi? Jaj, bulizni akarsz, tudom. De nem mehetsz bulizni. Nem mehetsz. Nem. Nem mész bulizni. Nem. Megértetted? Oké, mehetsz. Na, mi van, csapat? Mit várunk? Egy kis vitamin a bőrötöknek, igaz? Mindenki kap? Tessék, Iriszke. Bestike. Gyere, Roló. Parancsolj. Úgy. Tessék, Pepike. Úgy, okos.